szép napot nektek, sziasztok! Üdvözöllek itt újra a csatornámon. Hát eltelt vagy 3 hét, az biztos. Ugye elég sok a munka, de hát ez van. Remélem, hogy nálatok minden rendben otthon. Senki sem beteg, mindenki makkegészséges. Na hát eljött az az idő is, hogy most készítsünk egy kis nagyon-nagyon gyors ételt. Az ételünk pedig, amint látjátok, hal. Ez egy hackfilé, és gyors rostlapon, hogy pontosan grillen, le fogjuk grillezni ezt a kis halacskánkat. Én már itt készítettem rist, párolt rist, ezzel nem különösebben szerettem volna vele foglalkozni, illetve karikáztam hagymát, ezt meg fogjuk szépen sütni, hagymakarika lesz mellé, és tulajdonképpen ennyiből fog állni. Tartsatok velem! Nos, felcsavartuk a hőfokot maximumra. Egy nagyon picike olajat teszek ide az aljára, és gyorsan itt elkenem, ha tudom. Így. És elvileg, ha ráteszem. Még a tetejét is egy pindurkát meglacsoljuk, nagyon vékonyan. Persze jobb lenne olívaolaj, de az nincs. Jó, szép nagy szelet húsok. Teszünk rá még egyet. Szintén egy picikét meglacsoljuk olajjal. És vár. Jó, hát lecsukjuk. Ó. Igazából ennek a halnak sem, tehát nem kell ennek. Hiába van ráírva, hogy 8-10 perc sütési idő. Véleményem szerint azért nem kell ennyi, vagy annyi. Na nézzétek, körülbelül így 1 perc elteltével most ilyen. Úgy látom, hogy ez is, mint a többi hal, jó sok vizet enged. Na de se baj. Attól félek, hogy szét fog szakadni. Szerintem igen. Ezért egy kis segítség. Hát igen, sajnos ez széttakadt. Ezt meg sem merem fordítani, mert... Ez katasztróf. Na jó. Nos, megpróbálom a kis halakat szépen, hát ez szerintem már szépen nem lehet kivenni, úgyhogy mindegy is, már föl is idegesítettem magam, nem baj, az akkor lesznek ilyenek. Legalább ez az egy maradjon életben és egyben. Életben már nem fog, de egyben még maradhat. Jó, akkor ezt szépen el is felezzük, vagy nem. Nos, hát nem vagyok valami rutinos hal grillező, ami látszik is. A példámon láthatjátok, hogy ne csináljatok grillezett halat. Megpörgettem sóval, egy nagyon picikét. Megborsozom. Így. És ugye a kis hagymakarikák is jöhetnek rá. Úgyhogy skacok, nem tudom, hogy kell a tökéletes halat elkészíteni. Ez gyönyörűen példázza. Jó étvágyat nektek!